Hát jó napot kívánok! 2025 és július 18-a van. Itt vagyok Saint-Pierre városa előtt. Megkezdődött a mai napon a szóló motoros túrám. A kiindulópont az Pavia volt, és Pavia mellett szálltam meg. Odáig lábon jöttem el az olasz-francia határig. Az első egyébként az volt, hogy megnézem a Mont Blancot, Európa legmagasabb hegyét. Ez a hegy a 4500 méter magas, és az olasz-francia határon található. Nagyon sokáig nem is tudták eldönteni egyébként, és a mai napig vitatott, hogy melyik országhoz tartozzon ez a hegyecske, és aztán megállapodtak, hogy a hegycsúcsnál van a határ. Egyébként Fehérhegynek hívják, hát nem és tudom miért. Hát azért ugye, mert ennek az egy hegynek van egyébként a környékben a fehér teteje, nagyon szép. Épült alatta egy alagút, ami 12 km hosszú, azon keresztül fogunk átmenni Olaszországból Franciaországba. Túloldalán már Franciaország lesz. Úgyhogy nagyon szép a táj, szuper jó idő van, motorra föl van pakolva. Eddig nem volt semmi gond. A mai napon jöttem el vagy 300 km-t, de még egy 200 biztos, hogy előttem. Úgyhogy köv. Eddig minden oké. Elindultunk, ez a második motoron töltött reggelem. Hát mint látjátok, elhagytam tegnap valahol a rendszámtáblámat, úgyhogy szarügy. De szóltam az egyik barátomnak Budapesten, ő megszerkeszti, átküldi nekem e-mailbe, aztán bemegyek itt egy hotelbe, aztán megpróbálom kinyomtatni és lelaminálva ráragasztani, hogy azért annyira ne tűnjön föl, mert így szerintem egyből ki fog venni a rendőr. Úgyhogy gyönyörű időnk lesz. Nagyon tetszik ez a svájci Alpok egyébként, gyönyörű. Rengeteg az ilyen víztározó. Óriási gáttal. És irdatlan mennyi ember túrázik. Rengetegen vannak.
kora reggel 8 óra 30 perc van, süt a nap és tele vannak a parkolók. Bringáznak, montiznak, túráznak. Nagyon szép. Most én megyek a Route des Grandes Alpes, tehát a Nagy Alpok út terep szekciója. Nem tudom, mennyi lesz benne az offroad, de reméljük, hogy az első nagyvárosba hamar megérkezek, aztán meg tudom oldani ezt a rendszám kérdést, mert addig azért parázok, de remélem, hogy itt azért túl sok rendőr azért annyira nincsen. Na, folyt köz. Nem a legnaposabb, szerintem még egy kis esőt is fogunk kapni majd, ott a hegy túloldalán szerintem esik az eső, de ha szerencsénk van, mire odaérünk, lehet elfújja a szél, tehát majd akkor fölveszünk az esőt, de egyébként gyönyörű. Jó reggelt kívánok! Vasárnap van, és elindultam a szállásomból a Colle del Somailére. Ez már Olaszországban van, tehát át kell jönnöm megint egy baszott nagy alagúton.
volt, hogy 20 km, aztán a sose lesz vége. Hál' Istennek ma jó időn, tegnap szakadt az eső egész nap, hát 11 órától. Úgyhogy nem is nem tudtam kamerázni, mert tiszta köd volt, szakadó eső, szaridő. Úgyhogy sajnos a tegnapi nap kamerázás elmaradt. Ma hál' Istennek szuper jó idő van, gyönyörű a táj. Még egy 30-40 perc offroad. Ide ugye nem vezet föl, 25-30 km egyébként ilyen offroad szakaszon följutni a csúcsra. Tehát igazából csak terepjárók tudnak ide följönni, vagy motorok. Úgyhogy föntről jelentkezem. Van itt egy kis hütte, lejöttem ide a hüttébe,
vagy nem hűtte, nem tudom, de ugye rengeteg montis, meg motoros, meg túrázó jön ide föl. És hát ha éppen nincs kedvük már tovább menni, és fáradtak, akkor tök jó, vannak ilyen helyiségek, ugye társalgó, illetve vannak ilyen szobácskák, most totál üres, de itt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ember. 10 ember meg tud szállni, ha éppen úgy alakul. Nyilván kell hálózsák, mert itt baromi hideg van, mert fűtés nincs. Viszont van világítás. Mindenkinek le van rakva egy ilyen polifóm. És jönnek a srácok. És meg lehet szállni. Ez egy baromi jó dolog. Szuper az idő. Hál' Istennek, hogy nem szakad az eső. Thanks God. Srácok indulnak a útra tovább. Vannak egy páron. Hát az egy ilyen motorról azért igen, azért sokkal könnyebb megmászni egy ilyen hegyet, de én meg vagyok elégedve az enyémmel. Pontosan kell vezetni. Jött egy kis hűtte. Kajálni lehet. Én iszok egy alkoholmentes sört. Egyébként lehet sörözni. Egy sört, szerintem 2-t is meg lehet inni. Nincs zéró tolerancia, olaszban sem, meg Franciaországban se. Csak nálunk van ez a fasság. Én is megyek tovább, most megyek a Mont Giaffróra, és a Giaffró hegyre. Ott van egy erőd, azt megnézem. Aztán majd látjuk, hogy meddig tudok még jutni. Még a Colle de Finestert akartam még megmászni, az is egy ilyen off-road utakon keresztül megközelíthető rész. Hasonló, mint ez gyönyörű volt egyébként, csodás. Szerintem Európában nincs még egy ilyen szép hely, mint ez. Max Korzika, azt mondják, hogy Korzika még nagyon szép. Egyszer majd oda is kimegyek motorozni.
2000 méter magasan, és a fölött vagyunk. Baromi szép a hely, nem is tudok letelni vele. Hát szerintem az egyik legszebb magas hegyi út itt az Alpokban. 3-an vagyunk itt eddig egyébként. Megyek tovább. Col de Agnel a következő. Megállom, hát egész napos motorozás lesz, mert végig a és nagyon-nagyon lassan tudok haladni. Tehát ez egy ilyen adventure. Ez gyönyörű. Ide vissza kell még jönnöm. Egyszerűen nem tudok betelni vele, és nem is tudom bejárni ennyi idő alatt azokat a részeket, amiket szeretnék. Kurva szép. Elindulok Piergosszóból, kedden reggel. Itt volt a szállásom. Egy nagyon csendes, nagyon szuper kis falu. Össze. Kicsit beöltöztem, felvettem a melegítő mellénkémet is, de nem kellett volna, mert nagyon jó idő van. Úgyhogy szerintem mindjárt megállok. Leveszem, rengeteg a turista, rengetegen hikingolnak itt, meg másszák a hegyet, kirándulnak, nagyon-nagyon szép környék. Itt szívesen átfogadnék egy kis falusi házikót. Úgyhogy a következő etapunk Colle di Agnel, utáni Colle di Sampere, Colle di Bicocca, és utána még nem tudom, majd kitalálom, hogy hova megyek. Mai napra ez biztos. Legyen szép napom! Itt vagyunk, hát felértünk az első napi, keddi első napi etap, ez a Colle di Agnel. 2-3 magas.
Itt van, és ez a francia-olasz határ. Tehát itt Olaszországban vagyok, itt pedig már Franciaországban vagyok, ahogy látszik is a feliraton. És akkor, bocsánat, rosszul mondtam, 2744 ennek a hegynek a magassága. Hát itt érződik is egyébként már az időjáráson, hogy hűvös van, fúj a szél. Jó, hogy felöltöztem reggel, de hát eszméletlen csodás a táj. Eszméletlen szép itt minden. Nagyon tetszik. Gyönyörű. Ezt a mindenit neki. Hát igen, ez gyönyörű. Kicsit lejjebb megyek, megpróbálok drónozni. Tegnap nem működött a drónom. Itt sem fog szerintem, mert nagy a szél, de egy lenti parkolóból szerintem már menni fog. Mai első állomásom a Collerdi Szamfelyre volt, ez egy 2300-as hegy, most megyek át innen a Collerdi Bicocsára, az pedig az is 2200 környékén van, innen lefele megyek délre tovább a tenger fele, a teten Colle Fiunára és Marmora nevű településen keresztül, majd Cuneuig, onnan a Via del Sale lesz a következő állomás. Gyönyörű az idő, minden motorosnak ajánlom ezt útvonalat, mert ez egyszerűen gyönyörű, csodálatos. Magáért beszél a látvány, gyönyörű.
fölfelé a Colle de Fauniárára. Sampeiréről. Megláttam itt egy ilyen kőházat, ami teljesen kőből épült. Bemegyek, megnézem, és szerintem már fele be is omlott. Nem használják. Gyönyörű az idő. Ideális motoros idő van egyébként. Baromira nincs forgalom, nem találkoztam nagyon senkivel. Megnézem, mi van itt bent. Remélem, hogy valami akasztott emberre nem fogok találkozni. Benyilván nem merek menni, mert hogy rámomoljon. Azt a kurva. Hát szép. Nem tudom, jól van felakasztva. Ez szépen lerendezte az időjárás. Pedig ebből tök jó maradékházat lehetne csinálni. És úgy néztem, hogy még van itt a pincerész is. Oda, hogy a fenébe megy be az ember. Ez itt a teteje. Aha, itt is meg lehet közelíteni. Na hát ez csak mint érdekesség. Nagyon szép helyen vagyok. Menjünk tovább. Itt vagyunk a Colle Fauniérán. 2408 méter, 2500 méter magasan. A látvány magáért beszél. Egyszerűen szebbnél szebb helyek. Minden hegységnek megvan a saját arculata. Akármelyik passzra vagy kolléra megyek föl. Mindegyik más és gyönyörű. Nagyon szép. Haza se akarok menni. Úton lefelé, Cuneo felé, a Via del Sale felé, és kicsit megálltam pihenni. Mert megint annyira szép a táj, hogy sajnálom, hogy egy pár nap múlva itt kell ezt hagynom. És mondtam, most többet fogok kamerázni. Drónozni is akartam, de itt megy egy nagy csomó magas feszültségű vezeték, aztán nem merek nehogy véletlenül itt zuhanjon le a drón, bár oda tudnék menni érte, csak nem akarom, hogy megsérüljön. Úgyhogy folytassuk az utunkat. Kívánok! Ez a 6. napom. Lemone Piemontén, Cuneóba aludtam, és Lemone Piemonténél vagyok az Alta Via del Sale, tehát a sóutaknak a bejáratánál. Nem vettem egyet, mert online nem lehetett, úgyhogy valamire remélem, hogy ott a helyszínen tudok venni, hanem akkor vissza kell fordulnom, de ez volt egy nagy terv, hogy ezt az utat bejárjam, ez egy kb. 100 km hosszú, csodálatos hegyi látványút. Régen egy kereskedelmi útvonal volt, most már ugye rengeteg motoros, kerékpáros, terepjárós jön ide kirándulni, mert fantasztikusan szép a látvány. Nagyon-nagyon remélem, hogy be tudok menni. Na, let's go! Ez egyébként a Trans-Euro-Trail 2-es szekciója, tehát ugyanazon a nyomvonalon jövök.
Földút, szar, köves, sziklás, de hát ilyen a tett. Rengeteg kiránduló, turista, hikingoló van itt. Hát igazából azt már nem mondom, hogy gyönyörű a táj, mert ez bármelyik nap, bárhova mentem, bármikor, annyiszor mondtam, és ez tényleg azt mondom, hogy az egész Alpok fantasztikusan szép. Októberben újra jövök, és bejárom azokat a részeket, Verdont nagyon meg azokat a részeket, amiket most nem tudok, mert az Franciaországban egy kicsit messzebb ide. Hát messzebb, végülis 100-150-200 km annyira nincs messze, csak pont ellenkező irányba van, amerre én már most tartok. Most már ugye lemegyek a tengerig, és hazafele veszem utána az irányt. Így is szerintem mire hazaérek szombat lesz. Hasonló az út, mint az első napomon a Follede Szobaillére, fölfele a sziklás szarút. De a motor bírja. Ez bírja mindent. Mindig. Ide teremtette a Jóisten. Szerintem egy síközpont is. Hi. Is that the entrance of the Alta Villa del Sale? Okay. Can I buy ticket here? Yes. Sure. Thank you. Just a minute. Szerencsém volt, lehet ilyet venni. Yes, one motorbike and one person. Write the plate. Okay. Az előbb találtam egy 20-ast a WC-be, a kávézóba, úgyhogy 15 euró a belugró, úgyhogy most ez nekem ingyen van, sőt még egy kávéra is futja. Yesterday I lost my number plate. You know, off-road biking. Okay. Itt a jegyem. Úgyhogy kicsit paráztam attól, hogy nem fog tudni bejutni, de hál' Istennek elindulok a Via del Salén. Gyakorlatilag minden percben meg tudnék állni, videózni és fotózni. Annyira szép a táj. Alta Via del Sale. És végre itt vagyok. Csodálatos. Azt mondta a csávó, hogy sebességtől függően 4-5 órás motorozás ez a mai nap.
Úgyhogy szerintem meg lesz a mai programom. Ez lehet, hogy estig kitart. Hát gyönyörű a táj. Nagyon sziklás, nagyon meredek, tehát nem kezdőmotorosoknak, vagy kezdő offroadosoknak való. Az tény. Fárasztó is. Kizárólag állva tudsz motorozni. Azért 3-4 órán vagy 5 órán keresztül állni azért nem lesz olyan. Nagyon-nagyon fasza, de hát én ezt szeretem. Csodálatos.
az idő, fasz az út. elszal le.
volt egy kis eső, de annyira nem volt olyan lényeges. Nem volt nagy. De azóta csodálatos nap, és a minden egyes nap. Ami egyébként az Alpokban ritka, hogy hétig minden nap jó legyen, főleg ilyen 2000 méter magasan. De nekem most szerencsém volt. És még van mindig 55 kilométeren. 25-öt jöttem eddig, szerintem kb. 2 órája jövök. Úgyhogy én szerintem még egy 3 óra út leérek a tengerhez. És ez volt a cél. Mindig a Via del Sal, az Upper Sal túron vagyok. 80 km a táv, egyébként 5-6 óra motorozás lesz szerintem itt. Mert hát nagyon szar a terep egy-két helyen. Nagyon sziklás, nagyon meredek, nagyon szopatós. Nagyon szép a táj egyébként, tehát megéri. Úgyhogy eddig egyébként 64 km-re, 16 km-t jöttem, azt már jövök. Rovat régóta jövök, de hát nem lehet haladni. Most pont egy olyan szakaszon vagyok, ami egy picit talán haladósabb, nem annyira gázos. De estére a tengerparton leszek. Ezt tudni. És nagyon élvezem. Ezt a részt biztos. Van amelyiket annyira nem, de ez van.